Mutasd meg nékünk, Uram, a Te utadat, hogy járhassunk a Te igazságodban, és teljes szívvel tiszteljünk Téged. Amen. Hallgassátok meg, kedves testvéreim, a 100. zsoltár. Vígan énekelj az Úrnak, te egész föld. Szolgáljatok az Úrnak örvendezéssel, menjetek eléje vígassággal. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten. Ő alkotott minket, és nem magunk, az ő népe és az ő legelőinek jugai vagyunk. Menjetek be az ő kapuin hálaadással, tornácaiba dicséretekkel. Adjatok hálákat néki, áldjátok az ő nevét. Mert jó az Úr, örökké való az ő kegyelme, és nemzedékről nemzedékre való az ő hűsége. Imádkozzunk. Örökké való Isten, gondviselő jó Atyánk, hálaadással szólítunk meg e délelőttől, amikor egybegyűjtöttél a hajlékodba, hogy dicsőítsünk téged. Dicsőítsünk téged teljes lélekkel, gyönyörű énekekkel, és örvendezzünk a veled és egymással való találkozásban, hogy felcsendüljön ajtunkban a zsoltár, hogy felcsendüljön ajtunkon gyermekeinknek csodálatos hangja dicsőítésben és vígasságban. Örökké való Isten, jó Atyám, évezredek óta gyermeked örömét, bánatánk elénekelte, elpanaszolta, elsírta neked. Áldott légy, hogy ma a vígasság hangján szólíthatunk meg, hogy lelkünk megterhet a zene csodálatos varázsával, melyben megtapasztalhatjuk egymást és téged. Köszönjük neked, jó Atyánk, hogy együtt lehetünk, hogy együtt dicsőíthetünk téged, életünknek urát és megtartóját, hogy hajlékodban, lelkünkben, fülünkben, közösségünkben, ott csendhet a hálaadásnak, a harmóniának, áldozatának. Tartsd meg hát életünket, tartsd meg lelkesedésünket, és tartsd meg a mi lelkünkben az örömnek, az együttlétnek, az együtt éneklésnek áldott lehetőségét. Így fohászkodunk hozzá, hallgass meg minket most és minden időben. Amen. Mi Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a mennyben is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vígy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen.
Isten lélek, és aki őt imádják, szükség, hogy lélekben és igazságban imádják. Jöjjetek, hallgassunk lelkünk szavára, imádkozzunk csendben, magunkba szállva. Való egy igaz Isten, tegye áldottá a mi együtt létünket, és adjon lelkünknek, szeretteinknek, közösségeinknek örömet és békességet. Amen.